Kedves gyerekek, a mesekönyvtár mai meséje egy magyar népmese. Kihé a bunda? Volt egyszer egy birka. Ez a birka mit gondolt magában, mit nem? Megszökött a juhász nyájából. Amint ment, mendegélt, egyszer csak szembe találkozott Róka komámasszonnyal. Hová, hová, birka komámasszony? Ne is kérdezze, Rókáné komámasszony, az én gazdám olyan okos, hogyha hibát követel a kos, akkor is én vagyok a hibás, nem a kos. Ezen úgy elkeseredtem, hogy a világ bújdosója lettem. Ó, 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 sopánkodott Rókáné komámasszony, az ördög vigye a gazdádat, pont így vagyok én is. Ha az én uram libát lop, mindig azt hiszik, én követtem el a hibát. Bújdossunk ketten világgá, komámasszony. El is indultak. Mentek, mendegéltek, egy sűrű erdő mellé értek. Hát egyszer csak kitoppan eléjük. Farkas, koma, bizaz. Isten, adjon Isten, Rókáné komámasszony. Egy de régen láttalak, drága kincsem, szép alak. Így örvendezett farkas, koma. De csak kívülről, mert belülről haragudott Rókánéra, mert hogy sokszor becsapta már. Kedvesen, nyájasan felelt Rókáné komámasszony, miz én is rég láttalak, magában pedig hozzátette. Régen, hogy be nem csaptalak? Hová, hová, komámasszony, miért vagy olyan szomorú? Tám bizony házadban kitört a háború? Kérdezősködött farkas koma. Róka kománénak a könnye is kicsordult, amint nagy keservesen, nagy búját bánatát elmesélte, hogy ha az ura lop libát, akkor is ő rákenik a hibát. Minden liba nagy galiba, aztán majd ő kerül a dutyiba. Mert nincsen pártfogója, most ő lett a világ bújdosója. Hely, elszomorodott a farkas ezen a bús beszéden, mert hogy őneki is ez a baja. Hely, az én sorsom se víg, ha más lop bárányt, azt is rám kenik, mondotta. Végül birka, róka, farkas együtt mentek világgá. Menet közben farkas koma erősen szemügyre veszi birka komámasszony szép fehér bundáját. És kérdi tőle, elnye a teremburáját, honnan szerezte ezt a szép bundáját? Hiszen ezt én vettem a tavalyi vásáron. Hely, vásár sátor nélkül, mit ér a lyuk bunda nélkül? Szegény komámasszony hebegett, bégetett, hogy Isten őt úgy segélye, ez az ő igaz szerzeménye. Kint az erdőn nőtt a bunda, most nyáron senki emberfia nem vehette a tavalyi vásáron. Elnye, elnye, szólalt meg Rókáné komámasszony is, ki a nagy vitát már nagyon unta. Hát akkor most már kié a bunda? Hát az enyém. Megesküszöm rája, toppantott rá farkas komája. Hiszem, hiszem, hogyha megcsókolod a földet. No, az ugyan nem nagy dolog, megcsókolom százszor is, megtettem már másszor is, mondott a farkas koma. Megám, gondolta Rókáné komámasszony, csak hogy mindig hamisan esküdtél. Hát akkor gyerünk az erdőbe, tedd le ott az esküt. Mentek, mentek, mendegéltek, hamar az erdőbe értek, előment Rókáné komámasszony, egyenesen arra a helyre vezette, ahol egy csapda volt elrejtve. Nos, komám, csókold meg, ezt a földet kóstold meg. Farkas koma fejét lehajtotta, a földet szépen megcsókolta. Scsicsat! Csattant a csapda. Farkas koma orrát jól összecsapta. Akkor Rókáné komámasszony szépen meghajtotta magát, és ezt mondotta. No, elbatta komája, kell-e még a más bundája? Mese volt, igaz volt?